Üdv mindenkinek! Az élező fenő cuccaimat szeretném megmutatni. Nem tudom, mennyire lesz érdekes, informatív vagy ötletes, de azért megmutatom, hát ha. Kezdjük innen. AliExpress-es cuccok, mindegyik. Ez itt konkrétan ennyi, egy deszkára föl van fogva két darab bőr. Sajnos kicsit látszik, talán megpróbálom a fókuszba, nem, kicsit nehéz, na mindegy, az a lényeg, hogy nem túl vastag sajnos a bőr, de használható, jól működik tulajdonképpen. Most ebből egy nagyobbat is rendeltem már, pár ezer forintos cucc. Nem biztos, hogy érdemes csinálni ennyiért, mert nem biztos, hogy kijön az ára. Tehát ezt így fogtam, aztán ennyi. Megrendeltem, 2,5 litert rendeltem, ez a másik. Ez is egy bőr, másik oldalt egy gumival. Ezzel már kicsit vastagabb a bőr. És csúszásgátlásnak van ez a gumi része, de sajnos nem teljesen csúszásmentes. Úgyhogy hát ilyen csináld magad dologval, egy sima ilyen telefonos, elég jó ragadó padhoz padot rakok le, egy sima asztalra, majd azt rá, és akkor tényleg nem csúszik, lehet szépen húzni a késeket. Nagyobb késekhez is jó, működik, ezt használtam. Ez pedig két darab vele együtt jövő, ez az a fenőpaszta, mind a kettő. A zöldet szoktam általában fölkenni, kipróbáltam a barnát is, de hát én sokat nem vettem észre, nem tudom, mi a különbség köztük. Következő, ezt nemrég rendeltem, ezt a Worksharp késkarbantartó cuccost. Szerint erről elég sok videó van, úgyhogy nem annyira sokat fogok vele foglalkozni. Annyi az egész, hogy hát nagyobb késekhez nem feltétlen működik jól, használni lehet, de nehézkes szerintem, és hát élszalagosokhoz szerintem, vagy a fáknivelekhez azért nem szívesen használom, mert egyrészt ha rosszul húzom a kerámián, vagy bárhol, akkor megkarcolja fölöslegesen a pengét, és pluszba egy élszalagot tesz rá. Tehát az nekem nem annyira szeretem. A konvex az maradjon konvex, élszalag nélkül. Ez pedig a bőr rajta. Már eleve egy pasztás úgy érkezik, hogy ezeket le lehet venni. Alatta a használati utasítás van, de be lehet alá tenni mást is. Azon gondolkoztam, van egy csak simán egy tűzgyújtóm, egy szikravetőm, nincsen nyele, úgymond, az pont beférne, de lehet, hogy be fogom majd rakni. Van egy, ez a durvább, ez a finomabb, gyémántos rész. Ugye itt van egy féle kerámia, ez a durvább kerámia, ez itt egy horogélező, ez pedig a finom kerámia. Így forgatni lehet, néha meg kell takarítani, hogy jól húzzon. Aztán itt van ez a szerátélhez való. Hát ez ennyi, de jól működik, de inkább én ezt szalagos késekhez használnám. Aztán jön a két kis, na hát ezek ilyen teljesen homemade, alacsony költségvetésű élezők, viszont ezt kifejezetten a konvexhez csináltam, vettem. Teljesen egyszerű sztorik. Barkácsbolt, bemegy az ember, vesz egy csiszoló blokkot, és kész. Ezt azért hagytam így, hogyha kézzel akarom csinálni, akkor úgy egyszerűbb. Különféle papírokat bele lehet fogatni. Ezt nem hiszem, hogy túl kéne ragozzam. Ilyen egérpad van rajtuk. Szépen a konvexre nem élszalagot fog húzni, hanem szépen ott követi
a leélezés vonalát. Ez tényleg nem azt hinni az ember, hogy drága cuccokból tudja megoldani, de nem. Ez tényleg pár ezer forintok. Igazából ez a legdrágább itt az összes közül, és az összes nem kerül annyiba, mint az egy. Ez egy nagyobb csiszolóblokk. Ezt fölfogadtam egy fadarabra. Itt vannak a csavarok. Semmi különös, ez azért van fadarabra fölfogatva, mert két ilyen asztalos gyorszorítóval lefogadtam az asztalra, na, és akkor szépen lehet dolgozni rajta. Húzni, tolni, ahogy éppen kinek hogy esik kézre. Ugyanúgy papírokat szépen befogja az ember, vizes papírokat, olyan, ott nagy választék van, ugye ez se túl költségigényes, szerencsére, de működik, ez is ugye itt van rajta, ez az egérpad, kiváló, nagyon jó. Az S1, meg az E1 késemet is már, az S1-et leginkább szépen megcsináltam, hogy ne legyen olyan brutál karcos, nagyon szépek lehet vele dolgozni. Most egy kis zacskó csörgés, bocsánat. És itt van hozzá 5000-es papírtól, hát elég sok, 3000-es, ezek már rettentő finom, egy kis vízzel megbolondítva polírozni lehet vele. 2000-es, 1000-es, 1500-ös, nagyon sok, ebből rettentő, sok pár száz forint egy ilyen papír. Nem borzasztó nagy a költségvetése ezeknek a cuccoknak, de szerintem nagyon jól működik. Igaz, ezek otthoni karbantartásra vannak. Ez nem, hát igen, nem hiszem, hogy az erdő kellős közepén állok neki új jelszalagot, meg újra profilozza mindent, úgyhogy ez itthoni mindenképp, ezt mondjuk el lehet vinni magával az embernek, mert egész könnyű, ezt végszükségben is jó a konvexekhez, aztán itthon rendbe lehet tenni szépen ezekkel. És akkor van még egy apróság, ez ugye ez egy pakkocska, amit már régebben bemutattam, ez egy toltartó, igazából EpiPennek a tartója, itt van egy kis zsebecskéje, itt azt hiszem, igen, szikravető van, nem is ezt akarom megmutatni, ugye itt egy kés, egy fák nyilván R2 Scout. Hát nekem ez egy ilyen kis pakocska, amit így bedobok a hátizsákba, és mindig van nálam egy fix pengéskés. És hát ennyi, viszont ebben van egy élező is. A kést ide rakom. Öngyújtó, egy kis duct tape-et rátekerve, meg egy-két evi cucc. Ebbe is itt van, ez egy eredeti fák néven paszta. Szerintem semmiben nem különbözik a kínaitól, de lehet, hogy van benne valami különbség. Na, végre elértünk oda, amit akartam. Na, ez pedig egy DC4-es élező, egy fák néven. Ez ebbe a pakba tökéletesen illik, elég kicsi a cucc. A paszta azért van benne, ugye, hát ez itt egy gyémántos, ez meg egy kerámia. Én azt hiszem, hogy inkább egy ilyet vinnék magammal kint az erdőbe, mert nagyon könnyű, nagyon vékony a cucc. És itt a tok is egy funkciót akar, vagy egy kettőt, illetve egy, hogy tartja a DC4-ünket, a másik, hogy ide fölhordhatod szépen a kis zöld pasztát, és akkor ezen le lehet tisztázni a végén a kést. Ez jók ezek a gyémántos cuccok, csak hát nem lesz szép tőle a penge. Úgyhogy
Ha szép pengét is akarsz, akkor viszont kell egy ilyen is. Tényleg nem egy túl drága valami. Szerintem érdemes megcsinálni, ha van konvex az embernek, konvex szélezésű kés. Ugye ennyi az egész, hogy utána itt lehet szépen le lehet tisztázni ezen a bőrön a pengét. Tehát ez ennyi. Ugye itt is itt a szép kis bőr. Fura illata van, de mindegy, hát van valami szaga. Hát így, na, opa, bocsánat. Hát így nagyjából ennyi lett volna ez az élezős videó. Nem is akarok erre túl sokat beszélni, mert nekem ennyi, igazából van még egy lenszki készletem, de kölcsönadtam, tönkretették, és nem pótoltam a köveket bele, de azt nem is igazán használom, megmondom őszintén. Itthon gyorsan, ha kell valami szalagos kést, akkor ezzel állok neki, azt a végén, vagy ezt a bőrt fogom használni. Ha a fák néveneket akarom élezni, vagy fenni, vagy karban tartani, akkor meg inkább a csiszoló blokkos sztorit használom. Ennyi. Szerintem, azt hiszem, hogy itt be is fejezem ezt a videót, mert nekem csak ennyi van erről mondani valóm. Üdv mindenkinek!